A most zajló országgyűlési képviselő választások közepén egy két évvel ezelőtti 1996. május 19-i népszavazásra emlékeztünk Pétfürdőn. Önök emlékeznek még rá? Én Várpalota két kerületében, Inotán és Pétfürdőn népszavazást tartottak arról, hogy a település részek polgárai a jövőben Várpalotától független településen szeretnének élni, vagy sem. A két évvel korábbi döntő esemény tiszteletére most május 19-én Pétfürdő község önkormányzata ünnepélyes programot szervezett. 17 órakor hivatalosan átadták az Iskola utcai orvosi rendelő komplexumot. Az átadási ceremónia levezetője, Simon Péter alpolgármester úr köszöntőjében üdvözölte a jelenlévőket, akik között meghívottként itt volt Várpalota város polgármestere Leszkovszky Tibor, alpolgármestere Törzsök Károly, a Pétfürdői Önkormányzat képviselőtestületének tagjai, az épület kivitelezői, a rendelő személyzete és néhány érdeklődő, már akiket a rossz idő nem riasztott el. Az átadáson Horváth Éva polgármesterasszony rövidre fogott tájékoztatót tartott a rendelő történetéről. És ezután a szokásos szalagvágás, az igazi, ünnepélyes átadás következett. Majd Leszkovszky Tibor Várpalota város polgármestere kért szót. Inatán is nem 92-ben, annak a rendelőnek is az Unitópét volt a tervezője, kivitelezője, ugyanazzal a stábbal, amit ide felsorolt az Éva. És a Péti Részönkormányzat akkori tagjai hajtották ki azt a részt is, és hajtották ki ezt a részt is, az Inatait az akkori alpolgármester. Ennyi pontosítást kérnék. De továbbiakban azt szeretném mondani, hogy megismétlen, mert nem voltam elég közérthető, szeretném, hogy értsük. Én annak tekintem, hogy az első közös munka. Mert amit az Éva mondott, hogy december 15 volt az első határidő, az nem jött össze. Mint tervező művezető, majd mint polgármester. Nagyon sokat tett azért, hogy a jelenlegi formáját elnyerje tartalomba, külsőbe. Én ezt köszönöm neki, köszönöm mindent azoknak, akik a meg nem említett műszaki társaknak, egyebeknek ebben részt vettek. Én kívánom azt, hogy hasonló ütemben tovább fejlődjön Pétfürdő, de egymás mellett érésünknek ez legyen a szimbólum, és hasonló dolgokat kövessünk el a jövőben is. Használják egészséggel, és köszönöm, hogy itt állt. A kötelező protokoll után bejárhattuk az intézményt, ami tehát két háziorvosi, egy gyermekorvosi, egy fogorvosi rendelőből és a tanácsadóból áll. Formájában, kialakításában igazi európai szintű rendelővel gazdagodott Pétfürdő, ahol az orvosok, betegek egyaránt megfelelő elhelyezést nyertek. A két házi orvost, dr. Miklós Évát és dr. Vince Margitot sikerült meggyőznünk egy kis beszélgetés erejéig kameránk előtt. Közben önök is bekukkanthatnak a rendelőkbe. Most adtak át hivatalosan, de ez a rendelő már, ha jól tudom, több mint egy hónapja így üzemel, ahogyan van. Önök, mint házi orvosok, akiket mi elég gyakran vagy ritkábban látogatunk, hogy érzik itt magunkat? Köszönjük jól, kényelmes munkahely. Kisebb-nagyobb zökkenések voltak az elején az induláskor, de most már úgy néz ki, hogy ezek a gondok megoldódnak. Meg vagyunk végül is elégedve ezzel a rendelővel. Gondolom, ahhoz képest, ami eddig volt, ahhoz képest ez egy kettőt, ez rendelő. És ha jól vettem ki, akkor mindkettőjüknek külön-külön van rendelőjük. Persze. Betegek szempontjából is én úgy látom, hogy óriási előny ahhoz képest, ahol eddig dolgoztunk. Mert mondjuk nekünk is számít, hogy hova jövünk minden reggel dolgozni, vagy minden este honnan megyünk haza. De azért a betegeknek sem mindegy, hogy ha már várakozni kell, hol várakoznak, és azért nagyon sok olyan dolog van, ami itt azáltal, hogy tényleg rendelőnek lett építve ez a helyiség, megoldódott, gondolok itt a kezelésekre, injekciózásokra, amik már külön időt nem vesznek el, meg rengeteg. Szóval valahogy az egész rendelő
az alapvető igények szerint lett építve. Ez valahogy olyasmi, hogy nem a kabát lett a gombra véve. És mennyiben változott a rendelési idő, hiszen most adódik a lehetőség, hogy akár egyszerre rendeljenek mind a ketten. Hát lakosság szempontjából ez nem lenne előnyös. Nekünk nagyon megfelelne, hogy minden nap délelőtt, de ha az ellátottságot nézzük, akkor talán itt nem lett volna értelme változtatni. Mert az elérhetőség szempontjából sürgősség esetén is, meg helyettesítésnél is ez az előnyösebb, ha így marad. És akkor most egy kicsit általánosabb kérdés, mert még így két doktornővel nem sikerült beszélgetést összehoznunk. Milyen egészségi állapotnak örvendünk itt Bédfürdőn? Országos statisztikával összehasonlítva? Hát, ha van ilyen. Hát, ha azt mondjuk, hogy átlag napi 60-as forgalom, és hát az átlag 3-4 hívás az a minimum. És akkor mennyi pétnek a lakossága? A felnőtt lakossága? A felnőtt? Akkor talán, ha osztunk, szorzunk, le lehet vonni a konzekvenciákat. Minden nap 60 beteg. Hát ez nagyon sok. Igen. És új kolléganő nincs terve véle? Nem, mert még a területen működik olyan, hogy üzemorvos, aki ugyanúgy az orvosi tevékenységet is folytat, és részben a péti lakosságot is ellátja. Ezáltal valamennyire oszlik a teher, de a területi ellátási kötelezettségben nem, mert ők nem vállalnak ilyent. Ezáltal a mi termünk valamelyest megint. De az, hogy még egy orvos, még egy felnőtt házi orvos dolgozzon a területen, az én szerintem megvalósíthatatlan. Hát az anyagiak miatt. Tehát erre nem adják meg a keretet. Finanszírozhatatlan lenne még egy felnőtt rendelő ugyanezzel a kártyaszámmal. Ha ugyanígy maradnak a finanszírozási rendszerek. És mennyire tartjuk be azt, hogy évente egyszer legalább ellátogatunk ide a rendelőbe? Én azért kérdezem mosolyogva, mert én körülbelül két évente, ha valami sürgetős bajom támad. Ez mennyire jellemző, ez a rendszeres kivizsgálás? Hát lényegében ez be az irányba az idén kezdett elindulni az egészségügy, most jött az idén ez a szűréssel kapcsolatos rendelet. Talán ez majd hozza azt, hogy tényleg mindenki. A jellemző nem ez. A jellemző az, hogy akkor tudtunk elkapni szűrésre valakit, ha netán benáthásodott úgy komolyan. És vette a fáradtságot, hogy nem otthon kurálta magát. Egy alkalmassági vizsgálat. Az még egy nagyon jó lehetőség. Csak most már megnőtt az érvényességi ideje ennek is. Na de előbb-utóbb mindenkinek lejár. Van-e valami, ami hiányzik innen, és amit szeretnének még egyszer valamikor megkapni? Egyszer valamikor nagyon sok minden van. Mi például? Ezek mind úgy érzem, hogy jelen pillanatban nem lenne szép sorolgatni őket. Annyi minden van, ami megvalósult, amit lehet, hogy két évvel ezelőtt még nem is gondoltunk volna. De fontos az, hogy a hozzáállás. Majd egyszer, ha lesz rá mód, lehetőség. Hogy itt a Péti orvosi rendelőben, az orvosi rendelőben. Végül is nem lenne utaság egy kis labort működtetni olyan értelemben, hogy a betegeknek mi itt levegyük a vért, és valamilyen formában ezt a kórházzal berendezni, hogy a Péti beteg ne kelljen beutazni emiatt kétszer, mert egyszer bemegy a vérvételre, egyszer meg az eredményért. De ennek is finanszírozási jellege van, mert senki nem finanszírozza. És ehhez van lehetőség? Igen, végül is megoldható lenne. Lehet, hogy esetleg, de még alkalmazott kéne, mert meg tudnánk oldani.
ezt, hogy levezik a bőrt. Tehát ennek, ez nem ütközne akadályt. De idő szempontjából, meg munkavédelmi szempontból azért itt vannak problémák. És mi lenne még? Fizikoterápia. Mert ha arra gondolunk, hogy a derékfájós beteg felül a buszra, hogy bemenjen palotára, megkapja a kezelését. Mire hazajön, már el is tűnik a kezelés, mennyire segít neki. Igen. És még? Hirtelen. Hirtelen? Miért minden megvalósul? Nem, ezek csak beszélni lehet róla. Hát, ha egyszer valaki terve és számba veszi. Hát akkor a mi szempontunkból meg tényleg az lenne, hogy legalább még két orvos, hogy könnyebb legyen 62 éves korunkra. Igen, mert mégis az én körzetem az egy fiatalabb körzet. Velük egyszerre fogok idősödni. És mind tovább, mind nehezebb lesz az ellátásuk. De ellátjuk. Én úgy gondolom, hogy azért ellátjuk. Hát ezt a rendbetegeket kéne megkérdezni. Nagyon szépen köszönöm, és nagyon jó munkát kívánok itt. A nap következő eseménye 19 órakor a polgármesteri hivatalnál volt, ahol a két évvel ezelőtti népszavazás emlékére emléktáblaavatásra került sor. Míg várakoztunk, az alkalmat kihasználva Horváth Éva polgármesterasszonyt interjúvoltuk meg az esemény kapcsán. Polgármesterasszony, ma megtörtént a hivatalos átadása az orvosi rendelőnek, és most arra várunk, hogy nem sokára leleplezzék azt az emléktáblát, amit egy-két évvel ezelőtti esemény emlékére ide a polgármesteri hivatal oldalába beültettek, begépszeltek. Ez alatt a most már fél év alatt, amióta polgármester Pétfürdőn, hogy értékeli, hogy érzi, hogy változott az életünk? Hát én úgy értékelem, hogy ez a két évvel ezelőtti esemény, az érdemes volt megcsinálni. Szóval most úgy napról napra látjuk, hogy volt értelme. Beindultak a beruházások, beindultak a pályázati jelentkezések. Most már úgy látszik, hogy történik valami Pétfürdőn. Nem csak az orvosi rendelőben, nem mi kezdtük el, mi azt csak befejeztük, de ez egy jelkép. Mert megy a többi, megy a víz, megy majd a felszíni vízelvezetés, mennek majd az utak. Szóval most már talán látszani fog, ami miatt két éve érdemes volt ezt megtenni. Ez a két évvel ezelőtti esemény, ez ugye a népszavazás, ahol Pétfürdő lakosságának zöme, aki elment szavazni, úgy döntött, hogy váljunk. És ez az emléktábla, én megkukkantottam, egy nagyon szép Simon István idézet van rajta. Ezt miért döntött úgy a testület, hogy erről egy emléktáblával meg kell emlékezni? Egyrészt május 19 az a testület nagy részének egy olyan nap, ami eldöntötte, hogy tavaly október 1 létrejöhetett. Mert ha május 19-e nincsen 96-ban, akkor tavaly nincs 97-ben október 1-e. Tehát elindította egy olyan folyamatot, ami fölgyorsította az eseményeket, és a testület úgy gondolta, a testület többsége úgy gondolta, hogy ezt a napot azért ne felejtsük el. Mert tulajdonképpen ezen a napon döntött Pétfürdő. Tavaly október 1-én a köztársasági elnök döntött, de május 19-én Pétfürdő lakossága döntött. És miért pont a hivatal oldalába került be ez a tábla? Itt több variáció volt, volt elképzelés esetleg egy emlékmű építéséről, de megmondom őszintén, itt gazdasági kihatásai is voltak, és ezt az emléktáblát nekünk felajánlották. Aki készítette, az már novemberben itt jelentkezett a hivatalban, illetve az egyik képviselőtársunknál, hogy ő szívesen felajánl egy emléktáblát,
a Péti önkormányzatnak, illetve Pétfürdőnek, és mi döntsük el, hogy hova helyezzük. És a testület úgy döntött, hogy ezt a változatot vállalja. Az idézetet a Péti Ifjúsági Klub egyik fiatal képviselője találta meg, mert ott volt egy ilyen felhívás, hogy keressünk idézetet, hogy mi kerüljön az emléktáblára, és a Gerencsér Péter hozta ezt az idézetet, ami végül is a testület döntés alapján rákerült az emléktáblára. A szakadó esőben és hidegben tartott eseményen a Péti Munkáskórus, az általános iskola énekkara és az újonnan alakult női kórus közös énekléssel vett részt. Az emléktábla avatáson az ünnepélyes köszöntőt Farkas Györgyi, az SPÖ, az elválást előkészítő bizottság vezetője, a képviselőtestület tagja mondta, hiszen ő volt az egyike azoknak, akik sokat tettek azért, hogy Pétfürdő önálló településé válhasson. Képviselőtársaim. A mai napon születésnapot ünnepelni jöttünk össze, mégpedig Pétfürdő önállóságának születésnapját. Ma május 19-e van. Néhányan ugye megkérdezték, vitatták, hogy miért nem október 1-e a településünk születésnapja, hiszen Magyarország köztársasági elnöke ezen a napon mondta ki településünk önállóságát. Mi többen mégis azt gondoljuk, hogy önállóságunk a népakarattal jöhetett létre. Ma 2 éve, május 19-én vasárnap, a helyi népszavazáson döntött a polgári demokrácia, a népakarat, amikor is eredményes, érvényes népszavazás volt Pétfürdő település részben, abban a kérdésben, hogy akarja-e ön Pétfürdő önálló településé községé nyilvánítását. A népszavazáson megjelent a lakosság több mint fele, és 70%-ot meghaladóan szavaztak igennel. Tehát ez volt az igazi megszületés, hiszen enélkül nem történhetett volna meg 1997. október 1-e sem. Ez a momentum Pétfürdőn az igazi polgári demokrácia kezdetét jelentette. 1947-48-ban volt, amikor is a lakosság 98%-a fejezte ki akaratát az önálló település létrejöttére. Azonban a feltörekvő új politikai rendszer ezt nem nézte jó szemmel. Megakadályozta a kezdeményezést, megkezdte a péti értelmiség felmorzsolását, és évtizedekre befagyasztotta a polgári demokráciának még a gondolatát. És következett az emléktábla leleplezése, amelyen tehát Simon István egyik verséből vett részlet a motto, amely előtt érdemes megtorpanni, elolvasni, amiből erőt lehet meríteni a továbbiakhoz is.